Az ifjúsági garancia plusz programban, amely az országos viszonylatban 102 milliárd forintot lehet majd arra fordítani, hogy a 15 és 30 év közötti nem munkavállaló és nem is tanuló fiataloknak a támogatását, munkába álláshoz való lehetőségét biztosíthassuk. Ezt Somogy vármegyében 5,1 milliárd forintot jelent majd, tehát a 23 év végén indult program 27 év végéig tart. Ez alatt az időszak alatt szeretnénk majd 2039 fiatalt ebbe a programba támogatáshoz juttatni, és ezzel munkalehetőséghez, bértámogatáshoz, lakhatási támogatáshoz, illetőleg munkába járási támogatáshoz is lehet ennek a programnak a keretében belül hozzájutni. Hiába próbálunk mi a foglalkoztatási osztályaink és a főosztályon dolgozni, hogyha nincsenek együttműködő partnereink. Mi szeretnénk 2039 fiatalt a programozási időszak végéig valamilyen támogatási formában a munkaerőpiacra juttatni. Ezért van szükségünk a oktatási intézményekre, a matéra, a tankeletekre, a szakképzési centrumokra, családsegítő központra, kamarákra, építőipari kamarára, agrárkamarára, a roma szervezetekre, mindenkire ahhoz, hogy ezeket a fiatalokat mi megtaláljuk, és a támogatást hozzájuk el tudjuk juttatni. Ez volt a mai napon a célunk, hogy az együttműködési megállapodással megerősítsük ezt a szándékunkat, és én szeretném megköszönni ezúttal is minden együttműködő partnerünknek a munkát.